Köszöntöm, felséges Zsigmond király. Olyan szerencsés vagyok, hogy beszélgethetek önnel, és rendkívül hálás is, hogy időt áldoz rám. Ez az interjú világszenzáció lesz, hiszen elevenné teszi azt a történelmet, amit az iskolában tanultunk. De csak néhány kérdés erejéig tartom föl önt, hiszen tudom, bokros teendői vannak. Nagyon érdekelne, mi a véleménye a törökökkel való küzdelemről, és annak fontosságáról a keresztény Európa számára. Mekkora veszélyt jelentenek ők mi ránk? A török fenyegetés az egész keresztény világot veszélyezteti. A hódító törökök nem csupán területet kívánnak szerezni, hanem a vallásunkat is megtámadják. Az ő térnyerésük nem csak politikai és katonai veszteség lenne, hanem az embereink hitét és életmódját is elnyelné. Éppen ezért fontos, hogy összefogjunk, hogy megvédjük magunkat és Európát a török terjeszkedéssel szemben. A keresztes hadjáratok és az európai szövetségek kulcsfontosságúak, hogy megerősítsük a keresztény világ védelmét. Az ön uralkodásának másik kiemelkedő aspektusa a városok támogatása. Nekünk legalábbis ezt emelték ki a krónikák önnel kapcsolatban. Miért tartja fontosnak a városok megerősítését és fejlődését? A városok nem csak gazdasági központok, hanem a kultúra, a kereskedelem és a tudomány melegágyai is. A városok fejlődése kulcsfontosságú a birodalom stabilitásához, hiszen a kereskedelem és az ipar biztosítja a szükséges erőforrásokat. A városok védelme és támogatása elengedhetetlen ahhoz, hogy egy erős és virágzó államot építhessünk. Ráadásul a városi polgárság lojális és szorgalmas támogatóink, akik segítenek fenntartani a rendet és a békét. Az uralkodók élete gyakran politikai és háború körül forog. Hogyan tölti ön a szabadidejét, ha van ilyen? A politikai és hadvezéri feladatok mellett természetesen próbálok pihenni is. A vadászat a kedvenc szabadidős tevékenységem, amely lehetőséget ad a természetben való kikapcsolódásra, és egyben fizikai erőnlétem fenntartására is. Emellett szívesen időzöm a palotámban, ahol könyveket olvasok, vagy művészeti alkotásokat szemlélek. Csodálatos! Felség! Foglalkoztat egy kérdés, amit óvatosan teszek fel, és megértem, ha esetleg nem szívesen válaszol rá. Tudjuk, hogy nagy fájdalmat okozott önnek fia, János herceg korai halála. Tavaly Erzsébet lánya életet adott a tündéri kis Annának. Bizonyára nagy öröm a leányunoka, ám vágyik-e fiúgyermekre, hogy biztosítsa dinasztiájának jövőjét, vagy talán már az unokáktól várja ezt a lehetőséget? Az igazság az, hogy a fiatal János elvesztése hatalmas űrt hagyott a szívemben. Az apai örökség mindig is fontos szerepet játszott számomra, és természetes, hogy vágyom egy fiúgyermekre, aki folytathatja a dinasztiát. Azonban az élet kegyetlen lehet, és sokszor nem adja meg azt, amire az ember vágyik. Erzsébet lányának születése külön örömet hozott, és remélem, hogy a jövőben több örömteli pillanatot hoznak az unokák. De mindaddig, amíg a család és az ország számára biztosítom a stabilitást, nem hagyom, hogy ez a személyes bánat akadályozzon a feladataim teljesítésében. Meg tudná fogalmazni, mi a legnagyobb személyes célja, amit szeretne elérni uralkodásának végére? Legnagyobb vágyam, hogy biztosítsam a keresztény világ egységét, és hogy birodalmam stabil, erős és virágzó legyen. Emellett szeretném, hogy a saját örökségem olyan uralkodóként éljen tovább, aki nem csak a politikai és katonai sikerrel, hanem erkölcsi felelősségvállalással is emlékezetes marad. Köszönöm a beszélgetést! Turán Inez és Zámbó Jászmin riportját hallották. Friss Palota, 1433, Buda.